És ön mivel foglalkozik? Én rovarkutatónak tanulok. Az érdekes szakma lehet. Egyedül él? Nem, a kutyámmal. Esetleg tegeződhetnénk? Felőlem. Egyébként van valami hobbit, vagy káros szenvedélyed? Filmet nézek, zenét hallgatok, ilyesmi. Az jó, én is. De nincsen semmi drogos szenvedélye. Hát ennek örülök. Egyébként van egy bélyeggyűjteményem. Én meg albérletben lakom. Hol? A 12. kerületben. Ezt ismerem, jártam már ott a nyáron. A nyáron Balcsin voltam. Jó volt, tudod, ez a napsütés, pálmafák, tengerpart, popcsajok, stb. Traumiszód. Jó, pálmafák az éppen nem volt, de volt traumiszóda. Ez a traumiszód az hihetetlen, tehát ilyen kis zöld lötyé, egy ilyen kis üvegben, és azt ittük egész nap. Apám is az 2 litert. Hihetetlen. Régen letelt az 5 perc. Párcsere. Akkor a fiúk cseréljenek helyet a tőlük jobbra esővel. Ja, és ne felejtjétek, szerelmet 5 perc alatt. Érdekes módon mindenkinek a gyerekkori döntere sárga és zöld volt. Akivel csak beszéltem, mindenkinek sárga volt a külseje és zöld volt a villany. És milyen játékait voltak még? Csak a szokásos katonák, burágó, ilyesmi. Dömper volt a legjobb. Tudod, furcsa, a barátnőmmel sose jutottunk el ehhez, hogy kedvenc mese vagy vasárnapi van Disney, ilyesmi. Gondolkoztál már azon, hogy miért nem? Mindig csak az volt, hogy jól mellem megyünk anyámékhoz a hétvégén. Nem jutottunk túl a langyos vízben pancsoláson. És szoktál még találkozni a boltba lehetőitel? És mit kezd el vízzel? Néha összefutunk, megbeszéljük, hogy esik vagy fúj, aztán csókál. Jó, csak kérdeztem. Semmi kapcsolatom nincs velük, mintha idegenek lennének, nincs mondani valók. Semmi egy éjszakás kaland, hogy nyugodhatsz. Nyugodt vagyok. Ez most olyan ciki, zavar van, nem is tudom. De mi zavar? Tudod azt nagyon jó. Nem tudom. Jössz ezekkel a kérdésekkel, faggatsz a múltamról, a nőimről, és egyáltalán szerintem ez a dolog. Sajnálom, mert lejárt az időnk, de jövő szerdán ugyanekkor találkozunk, és a havi díj esedékes lenne, úgyhogy a számra utalt, jó? Köszönöm. Szia! És jó volt? Aha, jó volt, igen. Mert te remek voltál tényleg. Köszi, igyekeztem. És mikor találkozunk? Nem tudom, hétvégén sokat elhozom. Figyelj, miért csinálod ezt? Jaj, ne kezd megint, Léci. Fiatal vagy, okos és szép. Nem kell így elrontanod az életet. Nem akarok erről beszélni. Nem akarsz velem lenni? Hagyjál már, tudod, hogy csak a munka miatt nem érek rá. Nem igaz, hetente csak egyszer látlak. Hagyd ott ezt a menút. De csak ne szólj bele, mit csinálok, jó? Különben sem olyan egyszerű, mint gondolnád. Nem értelek én téged. Nem is kell. Amit végzek, jövök ide. Most boldog vagy? Mikor? Nem tudom, majd. Most mennem kell. Maradj még egy kicsit. Tudod, mennyi lesz?